Köszöntünk mindenkit a Blogband Q&A műsorában, vendégem pedig Krocsek Attila, a Blogband üzletfejlesztési igazgatója. Attila, kérlek beszélj arról, hogy hogyan értékeled a szektorbeli változásokat a közelmúltban, és hogyan hat ez a ti cégetekre. Én is köszöntök mindenkit, és köszönöm szépen a lehetőséget. Hát a szektorbeli változások azok mindenkit érintenek. Ugye nincs ma a Földön szerintem olyan vállalat, aki a januári terveit ne gondolta volna újra. Mi szerencsére nagy lehetőséget látunk ebben a mostani helyzetben, a Covid által generált helyzetben, ugyanis elindul, sokkal jobban felgyorsul, inkább így fogalmazok, egy olyan digitalizációs folyamat, ami már évekkel ezelőtt elindult a szakmában és elindult a pénzügyekben is, viszont most ez egy olyan indikátort, egy olyan lehetőséget ad az egész szakmának, hogy a pénzügyek digitalizáció sokkal erősebben felgyorsuljon. Egy olyan lehetőséget ad, amin keresztül a pénzintézeteknek is és magának az egész szektornak meg kell tudni találnia azt az utat, hogy tud sokkal hatékonyabban létrehozni termékeket, hogy tud sokkal hatékonyabban működni, hogy tud sokkal hatékonyabb rendszereket üzemeltetni. Szerencsére mi ezen az úton járunk már kezdetektől fogva, nekünk ez van kitűzve az zászlónkra, úgyhogy a mi helyzetünk szerencsére nagyon jó, amellett, hogy az arany is szerepel ugye a mi cégünknek az életében, a mi termékeinknek az életében, és szerencsére az arany az egy nagyon jól viselkedő eszköznek tűnik itt az elmúlt hónapokban is. Az elmúlt másfél évben egyébként nagyon jól megy, de az elmúlt hónapokban is nagyon szépen tudott az arany viselkedni, és egy nagyon jó értékemelkedésen, áremelkedésen ment keresztül. Ez is segíti a mi cégünknek az életét és a mi termékeinknek az életét, úgyhogy ilyen tekintetben még egyszer mondom, lehetőség a cégünk életébe, és nagyon jó fundamentumokról indulunk e tekintetben. Jelenleg milyen fejlesztéseken dolgoztok, és azokat kinek készítitek? A BlockNote-X, a BNOX fejlesztésünk az elkészült az a közelmúltban, és már kint van tőzsdén, nem sokára több tőzsdén is, ami egy nagy kalap volt, viszont úgy érezzük, hogy ezzel is jókor érkeztünk, mert egy 100%-os aranyletéttel rendelkező eszközről van szó, és mivel az előbb is említettem, az aranynak az ára, az aranynak az egész fundamentuma nagyon erősen meg van támogatva, így a BlockNote-X is egy nagyon jó lehetőségekkel kecsegtető rendelkező termék, ővel elkészültünk. A Blockband Pay alkalmazásunk és a Blockband Pay szolgáltatásunk is folyamatosan fejlesztés alatt van és készül. Ott kellett egy kis változtatást eszközölnünk, nevesint megcseréltük a sorrendet, fizikai boltokban való elfogadással készültünk eredetileg, viszont a jelenlegi helyzet miatt, és későbbiekben ugye az online kereskedők kiszolgálásával, viszont a jelenlegi helyzet azt tette szükségessé, hogy ezt a sorrendet megcseréljük, és az online-nal fogunk kezdeni, és a fizikai helyeknek a kiszolgálásával pedig a második helyen fogunk tudni foglalkozni. Gyakorlatilag ezek a legfőbb fejlesztések, lesz még meglepetésünk egyébként a ügyfelek és a piac számára, úgyhogy e tekintetben majd láthatóak leszünk a következő időszakban ebben a kérdésben. Van-e bármi, amit az elmúlt 2 évben másként csinálnál, hogyha visszanézel a mostani fejeddel, mostani tudásoddal? Igazából ez amiről most beszéltem, ez a meglepetés típusú dolog, amivel készülünk már egy jó ideje, ennek talán hamarabb neki kezdtem volna. Egyébként nagyságrendileg abban a mederben folynak a fejlesztések, mint amiben terveztük, és jól haladunk velük. Egyébként azt korábban említetted, hogy nagyon fontos, hogy a termékeitek mögött van arany, de ez miért fontos a számotokra? Van egy nagyon erős fundamentuma, történelmi, gazdasági fundamentuma az aranynak, amivel úgy éreztük, hogy mindenképpen élni kell, mert egy olyan eszköz, ami amellett, hogy mindenki ismeri, amellett egy borzasztó likviditása van. Amikor belekezdtünk ebbe az egészbe, akkor onnan indultunk el, hogy a virtuális eszközök piacán olyan eszközre van szükség, aminek van stabilitása, ami nem olyan borzasztó volatilitással mozog, mint egyébként a virtuális eszközök piacának számos szereplője.
és kerestünk egy olyan eszközt, amiben van közbizalom, aminek van tradíciója, és aminek egyébként emellett jó likviditáson és kiépült piaca is van az egész eszköznek a kezelésére, megszerzésére, tartására. És az aranyra esett a választásunk ezek a tényezők miatt. Úgyhogy összességében, hogyha megnézzük, az arany történelmi viszonylatban egy nagyon jó infláció kiegyensúlyozásra alkalmas eszköz. Vannak mindenféle érdekes példák a világtörténelemben, amiket fel lehet hozni, hogy ugyanannyi gramba került egy kiló kenyér 100 éve, mint most, ugyanannak az autógyárnak az adott típusú autója ugyanannyi gram aranyba került 100 évvel ezelőtt, mint most. Tehát ezek abszolút meglévő formulák. Emellett úgy néz ki, hogy azért az arany az elmúlt időszakban még dinamikusabban is változik és mozog, mint egyébként ezt megelőzően. Tehát a 2008-as válság előtt azért volt neki egy nagyobb alvó időszaka, de az elmúlt a 2008-9-es válság után is, és az elmúlt pár évben is nagyon dinamikusan megy az arany. Ez nem csak pusztán piaci megközelítés, hanem jegybanki, monetáris politikai oldalról is egy nagyon jelentős felsúlya van ennek az egésznek. Ugyanis ha megnézzük, hogy az elmúlt évben mi történik az aranypiacán, akkor azt lehet látni, hogy a klasszikus lakosság és bármilyen más felhasználás mellett egyébként a jegybankok nagyon-nagyon erősen tárasztak be már az elmúlt években aranyból, befektetési aranyból, és ez a tendencia összességében ez nem csökkent. Tavaly második fél év volt azt hiszem a történelemben a legnagyobb vagy a második legnagyobb forgalmú év jegybankok tekintetében az aranypiacon. Tehát nagyon pezseg az arany és egy nagyon jó eszköz. Azt hogy látod, a bankkártya technológia jelenlegi elfogadó helyi hogyan fogadják majd a ti alkalmazásaitokat, vagy a ti alkalmazásotokat? Én azt gondolom, hogy azok a helyek, akik eleve nyitottak a bankkártya elfogadására, ők nyitottak lesznek szemléletüknél fogva a vásárlói kiszolgálás érdekében a mi technológiánkra is. És azt is kimerem jelenteni, hogy természetesen ez helye válogatja, de a QR kódos fizetésen keresztül egy nagyobb, adott esetben nagyobb sebességet, de mindenképpen nagyobb biztonságot is tudunk nyújtani, és saját eszköz használattal egy teljesen új journey-n, egy új élményen keresztül tud menni az ügyfél. És én azt gondolom, hogy ezeknek a kereskedőknek nem kérdés, hogy használniuk érdemes más alternatív fizetési megoldásokat is. Kérlek, segíts nekem megérteni, hogy mi a különbség a Blocknote és a Blocknote X között, illetve melyiket kinek ajánlanád? A Blocknote egy 100%-os aranyletéttel rendelkező eszköz, aminek a hátterében az a magánszemély vagy cég, aki azt megvásárolja, egy saját magánszemély névre vagy cégnévre szóló aranyletéti számlát is kap cserébe. Tehát fizikai befektetési arany van a Blocknote mögött, ami Svájcban van tárolva, amely biztosítva van, amely LBMA tagszöveten keresztül van vásárolva. Egy nagyon jó kialakult rendszerre van, gyakorlatilag a blockchain alapon ügyfél vagyonként kezelt aranyletét van minden egyes Blocknote mögött. Aki aranyba szeretne fektetni, és pénztárca tranzakciót is adott esetben akar csinálni, őnek javaslom a Blocknote-ot, hogy Blocknote-ot vásárolja, mert borzasztó kompetitív áron tud hozzájutni így aranyhoz, fizikai aranytermékhez. A Blocknote X az igazából Blocknote, csak digitálisan kiegészítéssel, igen, egy digitálisan egy másik permutációja, ami azt jelenti, hogy míg a Blocknote az a saját blokkláncunkon futó eszköz, addig a Blocknote X az Ethereum blokkláncán futó eszköz. Minden Blocknote X mögött egy Blocknote van, tehát gyakorlatilag a keretrendszer ugyanaz, viszont egy sokkal nagyobb publikus láncon érhető el. Akik szeretnének tőzsdei kereskedésben egy stablecoin megoldást választani, vagy akik szeretnének egyáltalán kereskedni tőzsdéken Blocknote X-el, hogy bizonyos ügyleteket kihasználva jövedelemre, bevételre tehessenek szert, azoknak javaslom a Blocknote X-et.
aki pedig csak aranyba akar fektetni, vagy aranyal szeretne foglalkozni, nekik pedig a blokknót, amit korábban már tökéletesen megfelel. Igen. Egy alkalommal már beszélgettünk a termékeitek kapcsán arról, hogy hogyan reagált a kriptóközösség. Most inkább arra vagyok kíváncsi, hogy mi a véleménye a bankszektornak, a szabályozói közegnek veletek kapcsolatban. Ők hogyan reagálnak a ti tevékenységeitekre? A szabályozói közeg irányítja ezt az egész hozzáállást, tehát a pénzügyi szektor hozzáállása is ezekhez az eszközökhöz, az a szabályozói közegtől jön hivatalosan. Hogy a háttérben milyen motivációk mennek, az ilyen szempontból másodlagos. A szabályozókon az látszik, hogy mindenképpen a szigorítás irányába és a nagyobb reguláció irányába megy, legalábbis EU szinten mindenképpen ez a felelhető irány. Mi ugye Észtországban vagyunk, az észhatóságokkal van folyamatos kommunikációnk, és az Észtországban nekünk a mi keretrendszerünk, illetve az összes virtuális eszközökkel foglalkozó cégnek a keretrendszere jelentősen változik. Most júliustól egy sokkal fegyelmezettebb, sokkal jobban felügyelt, már regulált intézményé kell válnia mindenkinek, aki egyébként szeretne ezekkel az eszközökkel foglalkozni. Mi szeretnénk, úgyhogy mi is nagyon sokat teszünk azért, hogy a megnövekedett követelményeknek megfeleljünk, és a lehető legnagyobb prudenciával tudjunk üzemelni a felügyeletünk felé. Úgyhogy én azt gondolom, hogy pláne a mai megváltozott helyzetben nagyon fontos helyén kezelni a virtuális eszközöket, nagyon fontos meglátni azt, hogy milyen lehetőséget hordoznak magukban, mind pénzügyileg, pénzügytechnikailag, mind informatikai megoldás tekintetében. Az informatikai megoldás tekintetében ugye mi nekünk egy saját fejlesztésű blockchain alapú számlavezető rendszerünk van, ami abszolút alkalmas pénzforgalomra az EU-n belül, tehát azoknak a feltételeknek megfelel a rendszer maga, ami pénzforgalom végrehajtásához kell. És nekem az a tapasztalatom most az elmúlt időszakból is, hogy a pénzügyi szektor szereplői azok egyre inkább érdeklődnek az ilyen típusú megoldások iránt, és az olyan jellegű lehetőségek iránt, amivel, ahogy az elején is mondtam, tudják növelni a saját versenyképességüket, és egy jobb értékajánlatot tudnak nyújtani az ügyfeleiknek. Mi is ezen az úton vagyunk. Úgy tűnik, hogy ez egy nagyon szerencsés út. Egyébként mi a terved a következő egy évre? A következő egy év, hát remélem, hogy a Covid az a lehető legkisebb fájdalmat fogja okozni a társadalomnak a szövetén, és remélem, hogy a gazdaság is a lehető leghamarabb vissza tud állni. Imádkozunk a tudósainknak, hogy minél hamarabb segítsenek rajtunk ezekben a kérdésekben. Ezen kívül a cég szempontjából amilyen céljaim vannak, az az, hogy a BNOX-et egy nagyon jól prosperáló, számos helyen elérhető, nagyforgalmú, aranyalapú virtuális eszközzé tudjuk tenni. Ez mindenképpen egy nagyon fontos célunk. A Blockban Pay-jel kapcsolatosan is egyértelmű célunk az, hogy egy olyan állapotot tudjunk vele elérni, amiben a lehető legnagyobb lehető legnagyobb piaci penetrációja van magának a Blockban Pay-nek, a lehető legtöbb helyen elérhető már fizikailag, de ugye mivel az online-nal kezdünk, ezért az online térben szektorálisan is megtaláljunk olyan szereplőket, akiken keresztül nagyon erős piaci jelenlét tud biztosított lenni. Természetesen a pénzforgalmi lábunkkal is foglalkozunk, és emellett pedig nagyon remélem, és célom az, hogy az a következő egy évben a Blockstock értékesítést, ami ugye a rendszerünk alapját szolgáló virtuális eszköz, ami az összes tevékenységből ilyen szempontból pozitívan részesedik, a Blockstock értékesítés is befejeződjön, és ezáltal egy új szakaszába lépjen a cégnek az élete. Nagyon köszönöm a válaszaid. További információkért pedig iratkozzatok fel a Blockban YouTube csatornájára. Köszönöm szépen!